profitali színpadára és pár évvel később üstökösként robbant a VTR-i világranglistán. 2006 végén még csak 207. volt, de 2080-ban már az előkelő 13. helyen jegyezték. Megnyert a palermói és a pekingi verseny döntőig menetett New Havenben, és a negyeddöntőbe jutott a US Open-en. Ezzel a sorozattal méltán érdemelte ki az év újonca címet a női teniszezők világszervezeténél, a WTA-nál, az év sportolója díjat magyar újságírók körében. Gratulálunk Szávai Ágnesnek! Következő díjazott Balázs György. Kérnék szépen Balázs Györgyöt. A Vasas SZT és a Budapesti Spartakusz SZ-e játékosa volt, edzőként 1975 óta a Spartakusz tenisz szakosztályának vezető edzője. Több tucat hazai éljátékot, Davis-kupa és Fed-kupa szereplő, világranglistás teniszező nevelője, szakmai irányítója. A tanár további teniszekre jutott el többek között Bartos Csilla, Temesvári Andrea, Szikszai Réka, Csurko Virág, Markovics László, Kis Sándor és Guti János karrierje is. A szakosztály játékosai másfél évtizeden át meghatározott szereplői voltak a hazai és nemzetközi korosztály és felnőtt versenyekben. 1994-ben mesteredzői címet kapott. Balázs György a Magyar Teniszszövetség életműdíjasa. Hegedűsné Balogh Betty. Versenyző, edző. Versenyzőként 20 esztendőn át tartozott a hazai élvonalhoz, 1969-ben csapatbajnoki címet nyert a Budapesti Honvéd együttesével. 1986 és 91 között a Vasas vezetőedzője volt, ezt követően a Hungaro kézi tenisz szakosztályához került vezetőedzőnek. Edzője volt többek között Varga Robert Davis kupa játékosnak is. Az utánpótlás nevelésben meghatározott tevékenységet végzett, nem csak a klubjánál, hanem a Nusik, valamint a Heraklész program keretei belül is. Nagy szerepet vállalt az erzsébeti gyerekek ingyenes óvodai és iskolai tenisz oktatásában is. Életműdíjas Hegedűsné Balogh Betty. Jákfalvi Bélát kérdünk. Versenyző, egyről sportvezető, egyetlen oktató szakíró. Szombathelyen majd a TFS-e és a budapesti Vörös Meteor színeiben is játszott. 1969-ben kapott mesteredzői címet. A hazai edzőképzés központi szereplője évtizedeken át 1961 és 92 között a TF tanára, a docensi munkakörben és nyugdíjban. Közel két évtizeden át töltötte be a szövetség férfi együttesének irányítója szerepét, 429 válogatott mérkőzésen ült a kapitányi székben. A királykupa csapat kapitányaként 1976-ban elindították a rangos felettes trófeát. Éveken át volt az MTS elnökségének tagja, az edzőbizottság vezetője. Jákfalvi Béla, életműdíjas. Szentírmai Erzsébet. Versenyző, edző, több mint egy évtizedig volt első osztályú játékos, csapatban kétszer országos bajnoki címet nyert. 20 esztendőn át oktatott, nevelt, utánpótlású játékosokat, irányította a VSE tenisziskoláját. A magyar szenior teniszsport egyik legeredményesebb játékosa, számtalan tornagyőzelmet jelez a különböző korosztályosokban, egyesben, párosban és vegyes párosban is. Több Európa bajnoki címet szerzett, többször szerepelt a szenior kontinens válogatottban.
Többször megkapta az Európai Teniszszövetség Senior Bizottságától az évjátékosa elismerést. 2014-ben 3 érmet nyert az antaljai Senior Világbajnokságon. Szent Irmai Erzsébet! Szíszai András, versenyző, edző, többek között a Beacsa, Vasas, a Dózsa, a Spartakus színeiben is teniszezett. Főleg párost játszott, a magyar bajnokságokban 19 elsőséget szerzett párosban, vegyes párosban és csapatban. 1960 és 68 között a Davis Kupa válogatott tagja volt. Edzőként 33 évig dolgozott itthon és külföldön. Az 1980-as években a Magyar Királykupa csapat edzője volt. Klubszinten egy esztendeig az Újpest női együttesénél tevékenykedett, majd egy rövid külföldi kitörőt leszámítva nyugdíjba vonulásáig a budapesti Spartakusznál volt alkalmazásban. Életműdíjas Szíszai András! Temesvári Otto, edző, sportvezető, az algériai kosárlabda válogatottnál végzett szövetségi kapitánykodása során ismerkedett meg a tenisszel, s lánya Temesvári Anna felkészülését irányítva tanulta meg ezt a szakterületet. Dolgozott a Magyar Fedkupa válogatott edzőjeként és kapitányként is. Több éven át volt tagja az MTS elnökségének. 1992-ben a barcelonai olimpián a magyar teniszválogatott szakágvezető edzőjeként kísérte a küldöttséget. Számos hazai érjátékos, többek között Kaszár Sándor, Sáról, Attila edzéseit is irányította. Temesvári Otto életműdíjas. Az MTS Színágon Amatőr Grand Prix eredményhirdetése következik.